most! Merre? Itt jobbra, gyere vissza. Még jövet beszerezhetnél azt meg. De ezt fognám, hogyha ott jó lenne. De izzát átrakom a régire. Ó, Luzi leállt. Csak menjél végig egyenesen. Ja, teljes tudom. egyenesen. Hát És én mehetsz. a Tesco-tól onnan szoktam jönni, tudom csak. De nem az, hogy lemész jobbra, mész ott a Kecskemét tábla áthúzó, és ott... Tudom, 40-es tábla van Ja, végig ja. kirakva. Kurva jó. Azt csak nézd mindenki, hogyha gondolok egyet, az akárkit megelőzök, így lakok. Azt meg! Azt a kurva! 100 valamennyi volt, nem figyeltem. Azt a rohadt kurva élet. 90 volt. Kettőben. Hát ennyi volt, basszak, nem megy. Hát. Valami tetszett. Egyenes. Kocsiba fogtam ennyire elmenni. Mert itt kurva jó. Csak itt nincs benne. Távolság itt jobb, bőven nem látsz. Jöttem erre, hallod, én itt kimentem heténybe erre. Keresek egy ventilátort. Nagyon. Micsoda? Ventilátor. Nagyon. Itt a kapcsolója. Ez basszal. Gyorsulást mutatsz nulláról, hogy gyorsul. Nézd, hogy leméred. Hú, az meg megnézem, hogy van-e stopperem, de nem Nekem számít. van Akkor stopperem. lemérem. Csak itt. Állj meg, azt Valahol keresek egy helyet. Á. Szűk a kupénak. Nem, itt jó lett volna, na mindegy. Hát mindegy, Itt jó. itt. Ide. Na, vissza. Nem látok. De mi a szarja áll le? Miért? Hát ez nincs még beállítva, Ja. még jobban fog menni elméletileg, mert... Nézd ide, várj, mutatom. Kurva kézifék, na figyelj. Megtorpan, hogyha adok ezt. Megtorpan és utána megy. Aha. De ennek rögtön pörögnie kéne. Szóval most még nem full. Azt nem tűnik. Elméletileg, ja, még jobban lesz majd. Na izé, várj. Na várj, Akkor van add ide a stoppered, telót. vagy adj? Add ide